Na, srácok! Eregjen! Eregjen a siege! Eregjen a siege! Én azt mondom nektek. Nézzük meg, mi van itt az acskóba. Mi van az acskóba kihívás videó? Hát ez csodálatos, a harmadik tacsanka a uniform. Na, kinyitjuk, negyedjére is. Na, hát ez valami, ez valami. Azt kell mondjam, srácok, ez már valami. Ez már valami. Fantasztikus. Azt mondtátok, hogy nyári zacskó. Nincs nyári zacskó. Jó, akkor nyári shop. Ott van, Shimmer Chalet. Shimmer Chalet? Na, mutasd ezt a Shimmer Chalet-t. Oha. Aha. Fehér és skin. Wow. Na, menj már. Ez jól áll neki. Ó, delfines AK skin. Vagy mi az? A halas az biztos. Nézzük meg a kis pisztolyt is. Ah, az is nagyon jól néz ki. Ott van rajta a kis hablány is. Van itt még valami ebbe a bundle-ben? Nincs semmi. Jól van. Úristen. Hát itt nagyon sok minden van. Az a helyzet, hogy ezeket nem láttam. Ezek új skinek, vagy régiek is vannak ide rakva? Aha. Nagy merülések Vamájjal. Ez a fegyverskin, ez így nem adja. Hát csobbanások Vamájjal. Vannak régebbi skinek is? Tényleg amúgy, Rizsi, hogyha akarsz jönni, szóljál nyugodtan. Na várjál, ez micsoda? New World Bundle. Na mutasd. Aha, ilyen sasos. Sasos faszkin. Ha? Aha. Hát. Ja. Ha, igen. Néha. Nem tudom. Valakinek biztos adja. Na, szerintem ez amúgy biztosan régi bundle. Mert ilyesmi nekem rémlik. Shimmer 20, azzal ráírva. Shimmer 20, ez tudja, hogy régi skin. De tetszik egyébként, hogy ott van rajta egy csillag. Árengdet? Na, hát árengdet nem megyünk. Majd akkor szóljál később, Rizsi, hogyha úgy érzed. De jó, még papucs is van. Patrik, te vagy az? Na, nagyon tetszik egyébként ez. Csak így 30 ezer, Jézusom, ekkora nagy, mi ez, Zófia? Zófia fegyverre van? Azt hiszem amúgy ez Zófia, nem? Majd úgy is kijavítotok. Vagy ez a C7? Nem, mit tudom én. Ez univerzális. Ja, elnézést. Szóval, hogy wow, akkor ez viszont elgondolkodtató. 30 ezerért. Hát azon a legyen, Shimmer 20. Akasos. Hát ez nagyon horgászós. Nagyon horgászós. Sherman rá van írva. Hát ez ott nagyon jól néz ki, ez a zöldség. Az is ott milyen anyagból van. Jól néz ki. Ez jól néz ki. Tetszik. Tavalyi limitált, az univerzális. Akkor az, amit az előbb néztem, a Shimmer 20-as Rizsi, nem? Ez is tetszik. Micsoda pecás SS skin van itt. Ez mi? Hello. Ez a headgear amúgy nekem nagyon tetszik, Kapita óra. Már megy el is, Daki, jól van. Szép napot neked. Szia. Hát... Aha, ilyen szivarvágó. 40 ezerért. Ha nagyon sok... Ha renomé milliárdos lennék, akkor hát erre is beruháznék. Mármint az előző kapitálosra. Ha
Jó, ez a headgear. Ez jó. Na jó, ez az a helyzet, hogy még ez a BB is tetszik. De nem vagyok rá nomé milliárdos. Azt 960 R6 kreditet ilyen ráadozni? Jézusom, hát én nem fogok. Olyan egyébként, mintha ez nekem meg lenne, vagy csak hasonló. Hát ezek tuti fizetősek voltak. Hogy felkenték annak a valkűrnek az arcára. Micsoda haja van egyébként is. Hát igen, ilyen skinbe biztos nem játszanék, mert mindenhonnan is kiszúrnának. Beach Patrol. És ott van rajta egy Siege-es logó. Hát talán a Valkyr skin innen eddig a leggázabb. Talán amúgy ez a Jäger még betegszik vele. Jézusom, ez is 35 000. De micsoda leárazások vannak egyébként, tehát hogy ez 50 000-ről van leárazva. Na, a kanadai bündle. Ja, ez olyan, mint a... az a... amilyen narancssárga soknak van. Az esséknek, termájtnak. Amúgy... teljesen szolid. Ez amúgy tetszik. A fapuska. Na, mi van még itt? Liberty Bundle. 17 000. Ho-ho-ho. Ja. Ezek menők. Ezek menők, skacok. Szerintem innen, igen, nekem megvan az S-nek a fegyverszkénye, ezt mint hogyha adták volna ingyen. Jó, hát az a helyzet, hogy ennyi minden van leárazva. Talán amit én innen legszívesebben megvennék, így elsőként, nem tudom, hogy meddig vannak ezek a leárazások, de hogyha összegyűlik a 30 000, akkor ezt a fegyverszkint ezt így megveszük, mert hogy univerzális, és hogy így jól áll egy csomó fegyón, szerintem. Kicsit homokos. Ilyen nedves, homokos. Szerintem adja. Kár, hogy a többi fegyvere nem lehet így megnézni. Meg ez a sárm is, ez a fityegő is tök király. Aztán mi az, amit még szívesen megvennék? Hát szerintem őt az ész bundle-t. Szerintem az ész még így tök jól néz ki. Szávasz, madari. Reggeli menü? Á, nem. Nem. Rakott krumpli volt a reggeli. Igen, amúgy azt látjátok, hogy nagy training grounds mester vagyok. Az azért van, srácok, mert ma belőttem az Nvidia control panelba, hogy 120 FPS fölé ne menjen semmi. Kikapcsoltam a függőleges szinkronizációt, és ami nagyon durva, ami elképesztő, ami fantasztikus és csodálatos egyben, úgy néz ki, hogy működik a Siege Vulkan verziója. Nálam ugye vibrált, ezáltal be tudtam kapcsolni az Nvidia Reflex Low Latency-t. Igen, minden is maximumon van, minden is, ami csak lehet, illetve az Nvidia DLSS-e be van állítva a kvalitásra. Bizony. És hogyha nem lenne a DLSS benyomva, akkor is 8K-s grafikát... le tudna renderelni a kártya úgy, hogy 100 FPS fölött vagyunk Vulkánnal. Ami szerintem elég brutális. 8K-ba játszani a Siege-et, gondoljatok bele. Milyen durva. Hogy telt a hétvége? Sétálósan, pokémonozósan. Nagyjából ennyi volt, madari.
Ja. Meg azt hiszem néztünk valami filmet. Ja igen, megnéztük Liam Neesonnek az egyik új filmjét, ami már szerintem kint van pár hónapja, de talán a magyar szinkron most érkezett meg hozzá. Az, hogy Made in Italy, azt hiszem az a címe, ahol a fiával játszik. Hát, hogy így csak így kíváncsiak voltunk, hogy milyen a film. Pont múltkor beszéltem egyébként így streambe veletek arról, hogy azt hiszem, hogy de lehet, hogy csak Discordon beszéltünk végül róla, hogy mennyire rosszul választok filmeket, mert hogy mennyire igénytelen vagyok így a filmeket illetően, szóval a legszarabb filmet is szívesen végignézem. És mostanában ez kezd megváltozni, mert hogy úgy érzem, hogy néha egy-egy film olyan időpazarlás, hogy úgy csinálhattam volna helyette valami hasznosabbat is, mint hogy így elmegy másfél-két óra az életemből egy szar filmre. És hát azt hiszem Liam Neesonéknek ez a filmje a fiával pontosan egy ilyen szar film volt. Úgyhogy igen, pontosan mély emlékeket hagyott. De emlékeztem, hogy néztünk valamit, de hogy így borzalmas volt. Az, hogy IMDb mi az, alapvetően annyira nem érdekel. Ja. Szevasznos. Nálatok nincsen gondok az áradásokkal? Hát, ha lenne garázsunk, akkor lenne gond. Mert hogy garázsba beállunk, akkor lenne gond, így nincsen gond. Mert hogy a garázs, ami itt az épület alatt van, az szarra ázott, meg ázik folyamatosan. De egyébként nekünk szerencsére nincs vele gondunk, mert nincsen garázsba állunk. Úgyhogy nem ázik semmi. Pedig van kertünk is, de szerencsére minden lefolyik, úgyhogy nincsen probléma. Most amúgy mi van? 4 perc nem akar behívni minket a rend. Haló? Kihalt a Siege? Amúgy? 1 hete már bent van ez az új szezon, és már nem játszik vele senki. Na, látjátok, csak amúgy sírni kell. Dead Game, szia Shredder, de van. Megnéztem én is, hát valljuk be, az Alita jobb volt. Nem tudom egyébként mi volt a cél ezzel a filmmel, de hogy így, nem tudom. Ben Bang, please. Nem tudom. Mondom, hasznosabban is töltettem volna az időmet. Tehát, hogyha leülök fortikázni, már előrébb vagyok, mint hogyha azt a filmet nézem. Nekem van garázsom és nincs gond. Ja, nem, én nem arról beszéltem, hogy akinek van garázsa, az szív, hanem akinek nálunk van garázsbeállója, kakasos, az szívott, mert folyamatosan beázások vannak, és tehát, hogy így a közös képviselő mutogat a kivitelezőre, a garanciásokra, a garanciások megmondják, hogy no, szóval, hogy így vannak ilyen pontok vannak ilyen lefolyók, elhelyezett lefolyók a garázsba, amik magasabban vannak, mint a garázsnak a azon szintje, ahol áll a víz, és így azok elvileg ilyen vész lefolyók, nem értek annyira hozzá, de hogy így a víz nem folyik le. Még a vész lefolyókon se. Szóval így, na mindegy, vicces. Cserébe azért, hogy ezeket a hibákat kijavítsák, reggel 6 órától fúrás volt. Úgyhogy a fúrásra keltünk. Nagyon kellemes és jó volt. Mi a holnap háborúját néztük. Ismerősnek tűnik. Na, ez valami új cucc, akkor mégse ismerős. Ó, Chris Pratt-es film. Nem. Nem vágom. Társasházi élet? Az mindig jó. Mármint, hogy én jókat nevetek. Én jókat nevetek ezeken a szitukon. Kivéve, amikor 6 órakor felébredtem emiatt, akkor nem nevettem annyira jót.
Következő néző játékokban szerencsés leszek, már én is részt tudok venni. Yeah, Whitney, na, hát hogy, tök jó, örülök neki. Azt nem értem, most melyiket kell... Oké. Jó, megvan, csak azt nem tudtam hirtelen, hogy mi az, amit kéne nyomkodni itt a széken, hogy ne dőljek hátra vele. Jaktot kell tartani a garázsba? Szia, Vexor! Mehet az előrejelzés, hogy lesz a toxikusság. Hát remélhetőleg nem lesz. De most már nem indítok, hogyha nem baj. Üdv mindenkinek, skacok. Hogy állsz a vizsgákkal? Jújúj! Csedelde van. Ja, nem néztük meg, hogy ki vicces játékos. Mit kell nyomni? Sus, toxikus, meg is lehet nézni. Na, gyorsan. Azt mondja, nem már. Azt mondta, hogy szolga. Azt írta, hogy szolga. Az nem szép dolog. A Ziggy azt olyanokat írogat, hogy szolga. Szolga lelkű. Nem tudom, mire gondolhat egyébként Ziggy. Csúnya dolgokat írogat. Egyébként, hogyha most durvább tearinget látok majd a streambe. Nagyon durván fog akadni a stream vagy bármi ilyesmi, szóljatok nyugodtan. Laggol meg ilyenek. Hogy lehet megnézni? Nekem fel van rakva ez az R6 analista nevű cucc. Azt tud ilyet. Itt még nem megyünk át. Amúgy rohadtul át kéne mennem a túloldalra segíteni neki. Mondjuk most már igazából terelhetnék is. Van my fire playstars. Akkor mindegy. Akad egy picit? Akad egy kicsit? Ja, akkor majd ezután a meccs után visszaállítom, ne haragudjatok. Az helyzet, hogy ezen most így menet közben nem nagyon tudok változtatni, de akkor majd visszaállítom. Én is úgy vettem észre egyébként, hogy akad, de mondom, biztos csak illúzió, még reggel van. Reggel még a szememnek is akad a játék. Na, sok mindent változtattam. Mármint, hogy több mindent is változtattam, konolyan nem ennyire egyszerű a dolog, hogy csak vulkán. De... valószínűleg a V-Sync kikapcsolása az, ami így megborította a dolgokat, mert korábban vulkánnal nem csinált ilyet. Na, tök jó támadó kört mentünk, van egy halálom. Az jó. Legalább egy asszisztom lehetett volna. Mi a különbség a vulkán és a sima között? Nagyon röviden és nagyon tömören, ha tudod, akkor vulkánba indítsd el a játékot, több FPS-ed lesz vele. Ennyi. Csá. Aki ennél részletesebben szeretné tudni, az meg, hát nyilván olvasson utána. Szevasz, Dave. Igen, a simánál nincsen láva. Ezt a drónt egyébként följebb kéne vinni. Na, de kicsit upgrade-etem a laptopot, és tökéletesen fut rajta az is. Na, tök szuper. Tök szuper vitni. Öröm és boldogság. Azt írja, hogy patkány. Hát ez az Ziggy nem változott semmit, és még mindig nincs kibannolva.
One in library. There is another one. We're pinging him for you. He's on the east side now. If you go to the other window, you might get him. And shout out to the gold here. Yeah, they're fast. Sorry. Frosty in library. Jézusom! Igen, azt akartam mondani, hogy a Zófiánk vak. Bizony, peregnek itt az R6-ozások, Vexor. Amúgy ostoba voltam, hogy nem csekkoltam, hogy van-e ott rossz csapda. Hétvégén nekem is sikerült kicsit upgrade-elni az autóparkot. Na! Meglett az a csoda járgány, Fleti. Aha. Szalám, ilyen nem boltba megyünk, hanem megrendeljük ilyen marketeken. Shredder-de van, nem? Ó, ez amúgy szép lett volna. Ki is lépett. Azt mondja, ennyire szar a csapat, kilépek. Szia, Purgatory Girl! Hét személyes száv. Azt hogy kell elképzelni, azt a plusz kettőt? Az öt telkébe vagyok, de hét? Be lehet ülni a garázsba is? Ez hogy működik a hét személyes? Hello. Amúgy az bátor volt a Twitch-től. Hello. Uha! Mert hogy a csomagtérbe, bocsánat. Az a helyzet, hogy amikor így nagyon sok minden jár az agyamba, meg közben más dolgot is csinálok, akkor könnyen beszélek össze-vissza. A csomagtartóban van kettő felhajtható ülés. Wow! Wow, ez tök király, Fleti. Eure Mission lokalisiert und entschärft eine Bombe. Hát ez tök jó, tök király. A srácok valószínűleg a túloldalról akarnak bemenni. Okay. Drohne gestartet. Die Bombe wurde lokalisiert. Gegner entdeckt. Blendgranate! Splitter-Granate unterwegs!
belül. Nem pusik, pusik. Akkor nem! Akkor nem plantolok! Hat éves korig jó az a plusz kettő hely? Akkor azért ott még elférnek emberek. A kisebb termetű emberek azért ott még simán elférnek, nem? Látni. Képzeld, jé, meg újra elkezdtem edzőt. We have rotates without any. Okay. But can you place the camera in trophy hallway and in the high sicher. Oh wait, not trophy, hold on. Értem. Follow me, please. Place it above here in the corner. Oh, ez sokkal. Oké, okay. Na nézzük ezeket a kamerákat. Egy frame drop volt? Az lehet, hogy nálam nulla frame drop van egyébként. A frame drop az annyira nem mérvadó most. Inkább az, hogy akad a játék, hiába a 120 FPS-en. Hogy ilyen akadozós, laggolós történet van. Ez a jó a hétfőben, tipikus mától diétázom. Szia, Jani. Itt mindenkinek skacom. Ó, hát ez tényleg sokkal jobb kamera. Jó, de valószínűleg jobban is számítanak rá. Nekem nagyon durván akad a játék. Kéne új videókat. Valami miatt nagyon akadunk. Nem jöttem rég rá, hogy mi miatt. De majd a következőben visszaállítom azokat a beállításokat, amiket átállítottam. Ez egy gun volt. Ein Gegner verbleibt. Gegner eliminiert. Okay. Szevasz, Kerosz. Amúgy én abban a hitben vettem meg, hogy ez nincs pótkerép, csak ilyen javító, majd mondja egyik címborám, hogy olyan nincs, kell, hogy legyen, és igaza volt, az alvázra van alulról felhúzza a pótkerék. Ó. Tök király, Fleti. Ha nem lett volna, akkor milyen megoldást alkalmaztál volna, akkor ilyen javítás lett volna csak. Azért elég jó, hogyha van pótkerék. Szerintem telefonról nem lehet válaszolni az üzenetekre, Lianna, mert hogy én már így néztem telefonon ezt a funkciót, de úgy látom, hogy ez így nincs bent. Szóval ez csak ilyen PC only dolog. Lézersanken in pozíción. Minden jó eddig, szerencsére egy kicsit fáradt vagyok egyébként, Karosz. Nem sikerült időbe elaludni. Nem azért, mert hogy nem tudtam bealudni, hanem mert addig scrolloztam az internetet. Bleiben 10 Sekunden.
magadnál mindenhol látok, mindkettőn látok akadást. Hogy így akad a játszik. Ilyen... Hát hogy is mondjam, nem folytonos a játék, ezt úgy nem elmondani. Nem, nem, izé, Reddit-et bújtam, meg ilyen híreket olvasgattam. Azt láttam, hogy talán a héten jön az új Orcs Must Die, és arra gondoltam, hogy ha minden jól megy, akkor azt meg kéne nézni. Szia, D-Looper! Rá kéne nézni az új Orcs Must Die-ra. Tudunk valamit alkotni? Hát ez rip. Ez így sajnos rip. Hello? One blue. Yeah. Oh man, left side of the bridge. Blue, he went up the stairs. Quick from main stairs, other camp. Oh, one bottom blue still, yeah, bottom blue. Is van! Micsoda double-t nyomott a jántőr! Hát így kell! Így kell ezt, fiúk, lányok! Hát, legalább nem lettem utolsó! Amúgy, tényleg ez a kettő kill kellett ahhoz, hogy ne legyek utolsó. Na, és most, hogy meglett ez a win... Gyorsan állítunk itt a számítón. Plusz 29, mi a fene? Ez micsoda? Mi az, hogy plusz 29? Haló? Na, a legtoxikusabb játékos a legutolsó. A patkány, meg ilyenek, ugye? Na jó, Krisi, hol a ban? Egy pillanat, srácok, egy pillanat, türelmeteket kérem, gyorsan eltállítod mint a dolgokat, mert hogy akadási van, elképesztő módon akadási van. Hú de csodálatos neve van itt az új vadászunknak. Az a neve, hogy fökkölyök, mökölök, négyesen jökkömökkö, ez volt a neve. Köszi szépen a követést. Egy pillanat, ameddig altabolok, hogy kibanoljam Krisit, így van. Nagyon toxikus mostanában. Na, kikapcsoljuk a maximális képkocka sebesség korlátozást, bekapcsoljuk a függőleges szinkronizálást, sújt, és már indítjuk is. Igen, szeretném alkalmazni ezeket a módosításokat. Köszönöm szépen. Mehet. Ez a Smurf Twitch accountod? Na.
Keros, nagyon-nagyon szépen köszön a támogatásodat. Köszi szépen, hogy Nápolyi 20. hónapját lehetővé tetted a 9. feliratkozás ajándékozásoddal. Köszi, köszi! Nagyon szépen köszönöm. Peregjenek, srácok, azok a bizonyos szövegek. Ez a Smurf Teacher Countod? És hogy találtad ki ezt a nevet, Erni? Honnan jött az ötlet, hogy ez legyen a neved? A Shadowman egyébként megmondta a tutit. Jó. Hadd szóljon a következő ranked match. Thanks for your report. Oda néz! Hát elképesztő! Kettő reportom és szankciókhoz vezetett. Hát ez fantasztikus. Na és mit csináltak velük, és kik voltak azok? Amúgy valami listát kéne vezetni, és akkor meg lehetne nézni ezeket a dolgokat. Ráültem a billentyűzetre, és tadá, így lett a csokapik. Szia, Ágica! Sziasztok, sziasztok, srácok! Üdv mindenkinek! Hello, hello! Shadow van és a csavaros fejezetű úriember nagyon jókat szólt, srácok! Hát igen. Na, reméljük most már nem fog akadni a játék, én annak egyébként nagyon tudnék most örülni. Nézzük, itt van Hunter Nasty, tehát a dinasztira gondol, csak igen. Na nézzük, mit írnak. Azt mondja, úristen, kérlek, ez az helyzet, nem is tudom nektek lefordítani, de nagyon csúnyákat írogat. Azt írja a végén, hogy a Föld egy sokkal boldogabb hely lenne, hogyha minden egyes csaló rák háziállatot tartana, egy kis tavirákot, mondjuk. Ezt írták egyébként. Tehát, hogy a csalók azok tartsanak inkább háziállatokat. Ezt írta. Az a helyzet, hogy én megértem, és az a helyzet, hogy ez teljesen jogos, ettől függetlenül toxikus. Tehát, hogy úgy toxikus, hogy hát, na. Az a helyzet, hogy lehetne itt párhuzamot vonni bizonyos szekták között, de nem, inkább nem. Szervusz, Itachi, üdv mindenkinek, srácok. Na. Az úgy, Kaid, az is menjen. Fúj, amúgy a Café Dostoyevskyre megyünk, azt nem szeretem. Kaptok közben egy nagyon-nagyon gyors előrejelzést. Azért gyors, mert ha lehetne, akkor 3 percet adnék meg, vagy 4-et. De 2 és 5 között választhatok. Úgyhogy megy az előrejelzés, srácok, aki szeretné ilyen mókákba részt venni, esetleg. Nem tudom, Krisz, én nagyon utálom a káfét. Nem tudom, mikor utáltam meg ennyire. Alapvetően én szerettem ezt a pályát, de hogy így... Ő volt egyébként az a mérgező úriember. Egyébként csak mondom.
Folyamirák? Akár folyamit is tarthat. Die Bomben sichern. Jó. Erről a kameráról amúgy azt hiszem, hogy jó, de amúgy lehet, hogy nem az. Inkább káfé, mint az ezedik coastline. Az a helyzet, én nem voltam már annyiszor coastline. Nem voltam még annyiszor coastline-on ebben a seasonben, hogy így megutáljam. Amúgy így vulkánba is akad a játék. Úgyhogy lehet a vulkánnal lesz a gond. Vagy a DLSS-sel, vagy a fene se tudja mivel. Azt senki nem fogja észrevenni. Milyen az a 3,5 assist? A 3,5 assist az úgy jött, hogy ha azt írom, hogy 3-nál több, akkor megkérdezitek, hogy a 3 az még oké? Okay? Tehát, hogyha 3 az még felette van? Szóval, hogy így, igen, ez innen jött. A 3,5 meg nem lehet, szóval vagy 4, vagy 3. Ez egy tökéletesen elrejtett Valkyr kamera. Senki nem fogja észrevenni. Ó, ez az. Ó, ez az. Ez az. Szétszpotoljuk őket. Igen. Ez az. Ez az. Ez az. Ez az. Hey! DLSS miért? Benyomtam, mert kíváncsi voltam rá, hogy így az így mit tud itt a játékban. De akadunk. Úgyhogy nagy valószínűséggel nem az Nvidia beállítás az, ami tönkretette itt a dolgokat. Semmit nem csinált. Mármint, hogy így nem lett végtelen több FPS-em, Krisi. Jó, good stop. Thank you below. Achtung, die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Nagy mázni volt, hogy ki tudtam szedni C4-en a plant előtt. Fú, ez nagyon jó volt. Ügyesek voltak a srácok, jól kolloltak, meg jól tartották a site-ot. Engem meg mázni, hogy nem lőttek segből. Tehát, hogy segbe lentről, ezt akartam mondani. Ja, igen, tehát, hogy ennek a játéknak nálam nincs szüksége, legalábbis szerintem a DLSS-re. Már hogy így... Hogyha emiatt akad a játék, akkor meg pláne nem. Ez jó volt, srácok, ez a kör. Ez tetszett. Így indítani a káfét, még a végén azt hiszitek, hogy hétvégén e-sportolóvá avanzsáltam.
ha egy alert, nagyjából 5 vagy 6 másodperc. Az a helyzet, hogyha nem, ha nem indítok valamit újra, akkor Karos giftje nem fog megjönni így a mai nap. Szerintem gyengébb gépeken szerintem van értelme, Krisi. Alapvetően szerintem van. Hát gyengébb gépeken valószínűleg kellene. Bár azt nem értem, hogy ha nekem be van ez nyomva, akkor mondjuk miért nem próbálkozik följebb menni mondjuk 4K-ra vagy 8K-ra, mert hogy így nem látom a GPU teljesítményen a változást. Ó, ez nagyon jó volt. Jó volt ez a valkűrözés. Van in VIP. Az jó helyre ment. Az is nagyon jó valkül kamera ez. Nagyon elpofáztam itt az időt. Amíg nem szedik fölöttem a plafont, addig jók vagyunk. The wall is open. One injured. Basszus. Nur noch ein Gegner übrig. Good job. Mission erfolgreich. Oh. Szia, Gabi. Hú, ott lehetett volna egy killem, hogyha bátra, ott nem is egy killem lett volna, ott double killem lehetett volna a Bakeryben, hogyha egy kicsit bevállalósabb vagyok. Tehát, hogy így rászaladt felszedni a társát, nem tartott semmit, hallottam, hogy éppen megy a szedés, rámegyek, double kill, így meg beszorultam a sarokba. Jaj, mi ha Gabi, ne viccelj. Ha fúrást hallotok a háttérben, az normális, mert hogy... Szeretem, hogyha a háttérben egy kis fúrás van, és vettem ilyen effekteket. Nevropázsál? Nevropázsál? Hova tegyünk egy kamerát, mondjuk? Hát nagyon jó kamerák lesznek, azt mondja, ezt itt meglőjük, így, azt oda betesszük, ez nagyon jó lett, na az úgy, haló, oda néz, na, jó, még egybe van, jó, és akkor kéne még egy a könyvtárba is valami hasonlóan jó kamera, mint ezek. Hát mondjuk... Az... Azt nem gondolná senki, hogy ott van olyan egyáltalán. Hát ha működne a csodálatos skip alert gombja a Streamlabs-nek, akkor már nem látnátok ezeket az alerteket. Laser Shanken in position.
Van nomádjuk. Schütze sie. Hallo? Na nézzük. One in train. One in train, still. Turn that. Ez egy szép angol mondat volt. Planting on A. Mining. Ashen train. No, one guy mining, one train. It's coming 90, coming 90, I'm being. Mission gescheitert. Wow. Ó, lebukott a Valkür kamerám. Szoktál nézni F1-et? Nem. Semennyire. Nem követek semmilyen sportot. Semmilyen sportot nem követek. Az, hogy most belepillantottam a EB-be, az nem jelenti azt is, hogy követném a sportokat. Az EB-t azt így néztem, ennyi. De amúgy nem követek semmit. Ez volt az első alkalom egyébként, hogy néztem EB-t is. Wir müssen eine Bombe aufspüren. Ráfügtél az Outer Wilds-ra? Wow. Ezt én is meg akarom majd nézni, legalábbis tervem. Tudjátok, mit tudok a Forma 1-re? Azt, hogy valami volt hétvégén. Ennyit tudok róla. Hatalmas. Igen, e-sportot, azt, na ne, Krisi, hát nagy e-sportoló. Ő mert, hogy van a bi e-sportoló. Hagyjak, ugye? Lopják a kamerákat. Jó. Ujjjjjj. Léter az így kapja. Ver, Hunter mondja, hogy ver, Zófia meg nem mond semmit. Milyen lyukak vannak ott? Elképesztő. Du hast den Entschärfer fallen gelassen. Entschärfer ist jetzt gesichert. Bereite eine Durchbruchsequenz vor.
lenne nach. Die Bombe wurde lokalisiert. Entschärfer muss zurückgeholt werden. Top Red. Entschärfer wurde zurückgeholt. Letztes. Kreuz den, noch Kreuz, Kreuz. 15 Sekunden. Es bleiben noch 10 Sekunden. Einer vom eigenen Schiff verbleibt. Eigener Schiff neutralisiert. Fene. Fene. Na nézzük egyébként. Azt mondja. Dele se. Ó, na ez mondjuk brutális lesz. Azt igen, oda lemegyünk. Valószínűleg kell majd egy újraindítás. Azt a Maestro kamot hogy rakta oda fel? Hát felállt arra a kis pultra, ami ott van a Skylight alatt, nem? Mivel a Sage elképzelése? Ez egy jó így is akadunk. Valószínűleg kell az újraindítás. Hogy csak nem kéne vulkánba játszani. Most, még mindig rossz. Noch 10 Sekunden. Na majd mindjárt kiderül. Noch 5 Sekunden. Nekem vulkánba akadt még anno. Nekem vulkánba jó volt, amikor megjelent. Komolyan a V-Sync kellett ahhoz, hogy jó legyen. A V-Sync-kel nincs akadás, de fura. Ezt nem is értem. Mozin VIP. Van White Stars. Szóval, hogy a V-Sync-et, hogyha benyomom, akkor nincsen akadás. Nekem a simában nincsen Nvidia Reflex Low Latency egyébként. Ez fura. Ez nagyon fura. Miért kell a V-Sync ahhoz, hogy ne akadj? Jó, valami tuti szarul van beállítva nálam. One guy in coats, Rooney. Ash behind you. Yes. Hú, de idegesítő, hogy itt nyomják a fórást. Van pushing small bakery. One prep. One prep, smoke, mute. That's it. Ez külön az Nvidia panelbe engedélyezte? Mik vannak? Köszi szépen a Humble Store-os támogatást, bárki is volt az, de szerintem Scott volt, úgyhogy köszi szépen Scott. Szia Nyusza, szia Lajos! Szia Zsombot! Szegény srác. GGVP. Hú, ez a srác. Nem lehet inkább, hogy lenémítjuk. Nem tudom ezt, hogy lehet. Negatív hozzáállása van a srácnak. Minden egyes seasonben mennek le az operátorára. Úgyhogy lehet, hogy azért kerül a mozi 15 000-ben. Eigenot hook neutralisiert.
Károsz, köszönöm szépen ismét a támogatásodat. Köszi szépen, hogy 28. hónapját tetted lehetővé. Köszi, köszi, srácok, peregjenek azok a bizonyos szvegák. Na hát eddig mindent megvédtek a skacok. Hozzuk továbbra is az észt. Peregjenek, ne kiméljétek a csetet, srácok. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Hát ez szomorú egyébként, hogy így megnyerték a konyhát. Meg a kamerának itt nem sok értelme van. Van megint moziuk biztos, úgyhogy annyira nem virgonckodok. 10 Sekunden. 10 Sekunden. Noch 5 Sekunden. A kis garázsa mindig nyomod a prefire-t. Én nem, mert még nem tudom, ha kéne előni. Hát sokkal jobb. Csak be kellett nyomni a V-szinket. Így van. Be kellett nyomni a V-szinket, azt jó. Az a helyzet, hogy nagy okos CG játékosok, mármint mindenféle negatív dolog nélkül, azt mondják, hogy nem jó a V-Sync, mert hogy attól valami nem lesz jó, úgyhogy érdemes azt kinyomni. Stage mondjuk kiszedhetni itt a dolgokat. Az enszínben volt Timberlake, nem? Van olyan. Jó. Jó, Balkany, itt zombik behind you, IQ is pillar, pillar. Du hast den Entschärfer fallen gelassen. Schärfer ist jetzt gesichert. Ich muss nachladen. Ich scanne. Wachsam bleiben. Bombe gefunden. Ich bin. Ah, so schön. One on white stairs. Careful. One guy white stairs. No, I'm on site. Come through the hash, man. Ein Gegner verbleibt. Entschärfer ist online und aktiviert. Nem, nem. Valószínűleg ez nálam egyedi probléma, Krisi, hogy akad a játék. Hogy valami nálam nem jó. Jó, na 3-3-ra sikerült egyenlítenünk. Hú. Hát kéne valamit alkotni.
Azt hiszem három vagy négy kör óta nagyon nem csináltam semmit. Hozom az ész, mert nem nagyon szeretnek az emberek ezzel játszani. Vagy mondjuk hibanát meg kéne tanulnom használni. Na, úgy néz ki, hogy megszűntek itt a dolgok. Szóval nagyon-nagyon szépen köszönöm ismét a támogatásaidat, Kerosz, meg neked is, Scott. Beérték magukat az alertek. Felmennek, mi? De akkor most nagyon jók a recoilok. Hát szerintem alapvetően SMG-vel sokkal jobb. A SMG-ken lehet igazán érezni, hogy most aztán az nagyon jó. Mizus kacok, hogy telt a hétvégen? Pet Cats Twitch, ez volt a neve. Lehet, hogy csúnya dolgokat csinált az állataival. Ők sokkal jobb kamerákat raktak, mint én. Az én kamerám az olyan haszontalan. Sávci! Hol vannak? Ja, látom. Az Extraction eltalálása, mi a véleményem? Az, hogy göcsög Ubisoft, nem tudom, mit lehet erre mondani. Tolagassák. Én nem vagyok az a mizé, hogy problémázok, hogyha valamit elhalasztanak. Spőtjered by scan. Valaki hova dobhatta? Szia! Mi jól? Honnan szót? Igazából ezt eldobom, és lemegyek, akkor jó vagyok. Der Entschärfer ist nicht länger in deinem Besitz. Entschärfer ist jetzt gesichert. One in bathroom. Maestro Infizra. XB. Der verbleibende Gegner. Oh. Eigener Trupp hat Gegner eliminiert. Az a Valkyr nagyon csúnyán kapta. Mi utaztunk a családhoz, illetve tegnap voltam a csapatom amerikai foci meccsén, és egy ponttal kikaptunk, meg egy rossz bírói döntése, így nem jutottunk be. Sheet! Aj, legközelebb, Dave! De hogyha csak egy ponttal kaptatok ki, azért az nagyon jó teljesítmény, nem? Inkább az a kérdés, hogy honnan tudtad, hogy az ott van? Ez ilyen megérzés. Tudod majd, Royalty, hogyha te is karcolgatod a platinumot, meg lövögeted a championeket, akkor majd lehet te is ráérzel, hogy ott majd jönnek. Az helyzet, aki most van itt először a streamen, az
biztos azt hiszi, hogy én ilyen beképzelt ember vagyok. Jó, aki meg már itt van évek óta, az meg úgy is tudja. Vagy mit lehet erre mondani? Szóval így sejtettem, hogy egy valószínűleg rotál, mert már egy jó ideje nem mozdultunk. Nem mozdult senki tőlünk a pirossal. Szevasz, Mappó. Szia, Nimo. Sziasztok, srácok. Értem. Ez fullas kamera. Fullas. Ezt hova kell tenni, hogy igazán jó legyen? Mi ezt felteszem ide? Így is van. Jaj. Érzékelted az iróniát? Na, akkor ez... ez már egy pozitív dolog. Nem tudom, amúgy így 9/10-re értékelem ezeket a kamerákat. Hú, az ott valami művész. Ez egy alkotás. Droning White Stars. One in Skylight. Az nem jó. Come on, boys. Achtung, die Gegner haben eine Bombe gelegt. Ein Kämpfer des Einsatzes bleibt. Bakker. Mission gescheitert. Ha beleüvölti a mikrofonba azt, hogy come on, boys, akkor biztos jobban fog menni. Állítólag. Hogy ezt az akkot tolod? Fogsz tudni játszani Janiékkal? De ész, nem tudom mennyire figyelted a North Star-os rendezéseinket, de nem ezzel az accounttal játszok velük. Ez az account az, amiben majdnem volt plat egy ebbe a seasonbe, úgyhogy nem valószínű, hogy ezzel fogok velük játszani. Szóval, hogy a Smurfemmel játszok velük. Bár az is egyébként necces volt, hogy meg lesz, hogy oda kerülök. Tudjuk, hogy az, hogy jól van, Viridiana megnyugtattál. Igen, azért akarok kamerát cserélni, hogy beleférjen az egóm. Amióta már lövöm a championokat, ahhoz már kell az új kamera, mert hogy... ekkora skill már nem fér csak úgy mindenhova. Szia, Aruni! Szia! Szia, dobj rám egy impactot. Ez az. Ó, igen. Azaroljatok rám egy impactot. Az a vicces, hogy még meg is érni az impact. A végén majdnem! A végén majdnem, srácok! Majdnem megcsíptek! Na most mi van? One inside in bakery. Ich wechsle das Magazin! Lade Magazin!
One red stairs. Hát ez szívás. Ez szívás, mondjuk nem a gadgetemmel kellett volna megnézni, hogy mi újságon. Ez mondjuk én hülyességem. Az nem jó. Train. GG. Ezek már GG-zik. Fú, de utálom az ilyen embereket. Mondtam már. Ment egy trade. Azt mit csináltál, haver srác? Van 4 kie, 8 halálja, azt a meg se szólalt az egész meccsen. GG. Na nézzünk ilyen bolondos kamerákat. Ő meg, neki meg nincs ideje. 15 Sekunden übrig. Du hast den Entschärfer reingelassen. Eigener Druck getötet. Kellemetlen. Hát, hogyha a srác, a toxikus srác nem lép ki az utolsó körbe, akkor még lehet, hogy le is hozzuk egyébként. Ő volt az, aki mindig meghalt az elején? Na, a srác, a Drinky, ő magyar volt egyébként. Én tegnap olyan jól lepacsisztam az elemével, hogy támadó voltam és kihozta nekem a Rook Armort. Az épületen kívül a társai meg nem is kaptak. Ha, wow. Hát én nem nagyon találkoztam még ilyennel. Szia First Ragadozó, Szerusz Silver, szia James Ackerman, Szerusz Fire Dragon, üdv mindenkinek, skacok. Na egy jó duplikét, egy jó legendás duplikét. Nem. Aló. Na ez igazán ritkaság, srácok. Ha Blitz Parskin nyitok, az szerintem igazi ritkaság. Tök jó. Ezt fel is rakom. Van még ilyenem, meg ilyenem, de hogy így nekem ez tetszik, amit most szereztem. Ez tök jól néz ki. Ez tök jó. Na menjen a következő. Na hadd menj. Jaj, amúgy nem néztem meg, hogy végződött az előző meccs, szóval oda néz! Ja, ezt csak nem x-eltem. Egy pillanat, srácok, puskázok, megnézem, hogy végződött ez a meccs. Hát, ha analista tud nekünk segíteni. Analista. Egy jó kis segítség. Na? Adod a parst ki, nem? Analista azt mondta, hogy nincs segítség. Analista, hogy szomorodnál meg. Eddig tényleg ma reggel is azon gondolkodtam, hogy annyiszor használom már ezt az analistát, lehet elő kéne rá fizetni $3, azt megint nem megy. Na! Működik. Csak be kellett ijeszteni. Na, azt mondja, tessék, ezt most már ti is láthatjátok.
Sotty. Na. Assist. Hát azt nem lehet látni, mi? Scoreboard. Na, ott van. Az jó. Az jó. Az jó. Azt nem lehet látni. Jó, hát akkor majd visszanézzük. Üdv mindenkinek, skacok! Hali, hali, szevasztok! Felkeltel korsó? Hát, az most nincsen. Korsó már egy jó ideje nincsen. Ha nem még korsó, nagyon-nagyon ritkán van, Krisi. Na. Assist 5. Ott volt az elmében egy 5 assist, csak mondom. Az utolsó előttinél. Lesz-e valaki 3,5 assist felett? Igen! Ott is van. Aki a nemre fogadott, az nyert. 6. Atombomba, ez hogy jött most? Refleti. Na, srácok, 5 percetek van most részt venni ebbe az előrejelzésbe. Az előrejelzés témája pedig a következő. Lesz-e ültetés? Mikor utoljára taboltál, akkor nem látom 3 percet. Atombobban én most néztem meg a meccs végi összegzőnél, és ott az enemybe az utolsó előtti 5 assziszttal rendelkezett, ezt onnan mondtam. De ja, lehet, hogy a tabolás, amikor nem lehetett látni ilyen infókat. De a végén szerencsére minden látszódik. Itt van egyébként a korsó, nem bújt el. Azt mondja, tudunk nektek ilyet csinálni szerintetek? Ajaj, ez egy rossz gomb volt. Azt mondja, ez az lesz? Ó, ez kell ide, meg ez kell ide. Oda néz! Bizony, ott van. Szávasz, Adri, a második. Hello, hello. It's right, szólózol, az a kérdés? Igen, szólózom. Nem nagyon vannak csapattársak, nem nagyon vannak társak, akik így szívesen nyomnák velem így a délelőtti időbe. Úgyhogy... erre vagyok ráfanyalodva. 30-an vettetek részt eddig az előrejelzésbe. Még van hely, még lehet pakolni a csatornapontokat. Ja, amúgy jót lehet mókázni a korsóval. Köszi a linket, Mappu. Köszi szépen. Nagyon izgalmas. Valkürözések lesznek. Milyen rangba megy a ranked? Felkiált el rank, meg hogyha meg akarod nézni, beírod szépen a nevet ilyen stat-trakolós oldalakba. Stat-trekkelős oldalakba, azt súgy, már ott ki is dobja. Amúgy meg, mit tudom én, nem szoktam ezeket nézegetni, hogy milyen rangba vagyok éppen. Az biztos, hogy gold fölött vagyok, és az is biztos, hogy nem vagyok még diamond. Még azt ki kell eszedni. Jó. Még egyébként így is akad a játékom, úgyhogy valami... elfelejtettem egyébként újraindítani a gémet.
újra kéne indítani ezt a kövő, megnézni, hogy úgy jó-e. Na úgyse jó, akkor nem szórakozunk a vulkánnal. Ó, hát egy nagyon fontos kamera lemaradt. Ha nem rásolnak, akkor még életben maradok. Jó. Die Elektrokralle ist aktiv. Du bist aufgeflogen. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Ihr wisst, was zu tun ist. Guys, what are you holding? What are you fucking holding? 90. Guys! Eine Bombe wurde von den Gegnern lokalisiert. Du hörst, hast man dann? Ein Operator des eigenen Trupps verbleibt. One in B. Mission gescheitert. Eigener Trupp neutralisiert. Melyik volt ez a srácok? Nem figyeltétek? Én nem figyeltem, hogy őszintén. Most akkor meg lesz, másodjára már meg lesz. Most tuti jó lesz. Leison, ifjús, kareme, one, more, tive, jó, plaj, 4v5, kause, I'm dead. Not Tomix, dühös. Pedig ő egy macska, egy nagyon-nagyon mosolygó macska. A szemétje. Na majd most az helyzet, mert tudják, hogy oda teszem a kamerámat. Úgyhogy ez ide megy szépen. Elvadászok a drónokat. Nincs senki. Letesszük a drónt, majd a kamerát akkor oda a kanapé mögé. Ide. Jó, azt teszünk még egyet. Nem tudom. Oda? Az itt jó. Jó szám. Hát igen, az jó szám. Itt ajánlok a takkárba? Mavericket. Biztos le volt drónozva ez a szoba? Valom pink. Jó, Ricket. Ha ki tetszik nekem? Van in 90. De mi? Var de mi? Landing? Épszelődök? Halózok. Nagy halózások vannak. Ott az aktatáska. Akkor képzelődtem, igen. És hol az enemy? De hol az enemy? Landingnél volt? Aha, még ott lent.
Jajjaj. Szóval kit ajánlok a takkerbe? Aminek a, amelyik karakternek a fegyverét jobban tudod kezelni. Jaj, amúgy így tuti meg kéne ilyen parancs is, hogy kit ajánlok meg, hogy melyik a legjobb. Ilyen grafon nyomom. Ultra super hájom. A 800x600 low grafika. Valkür meta van? Rattól kell a Valkür, az a helyzet. Ha nem bannolják, akkor kell hozni. Ha bannolják, akkor meg mást adok. De hogy így főleg Valkürre nyomom, mert iszonyatosan hasznos. Négy, három, 800x600 fekete csíkokkal. Igen. Ez vagyok én. Mit nézel? Mit nézel? Nem tetszik amúgy, hogy ennyire hozzák az IQ-t. Szarvas, nagyon csúnyán nézett rám, Kerosz. Van instabi. Na most mit történik? Hát amúgy olyan felbontásba érdemes játszani, meg képarányjal, amiben így adja a játszi, jajja. Droning landing. Die Gegner haben eine Bombe gefunden. Verteidigt sie. Oh no, yalla. Wechsle Magazine! On the bomb here. Es bleiben noch 5 Sekunden. De azt, ja, mert hogy ketten voltak. Mission gescheitert. Azt hittem 1v2, mert hogy 1v1 a szituáció. Aj. Fene. Azt hittem, hogy 1v1 szituáció van. Hát ezt súlyán belenéztem. Ezt nagyon súlyán benéztem.
Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Hát tuti, hogy itt lesznek a biliárdos szobánál. Ó, és fel tudtam jönni. Eure Drohne hat eine Bombe gefunden. Ez az. Spotoljuk őket szét a drónnal. 10 sekunden. 5 sekunden bis Einsatz. Így van, Akaius. Melyik operátor éri meg most? Most az most nagyon broken. Az most annyira broken, hogy srácok. Nem is tudjátok, mennyire broken. Annyira broken, hogy hát ez nincs rá szó. És az utolsó pillanatban kiszedte. Letzter verbleibender Gegner. Ich wechsle das Magazin. Szép volt az, nagyon szép volt az estől. Mi ez a 4v5, kérem szépen. Haló? Mi történik? Mik ezek a meccsek? Miért lép ki mindegyik meccsről valaki? Abban valami valóság? Abban van valami valóság alapja, hogy... Mi? Abban van valami valóság alapja, hogy crossplay játék lesz. Hú. Gondolom autocorrect. Már van crossplay a játékban, és jövőre pedig a konzolosokkal tudnak majd játszani. Xbox PS-sel. Bizony. Így van, PC Stadia már jelenleg is van, azzal tesztelik ezt az egész crossplay-es rendszert. Ami szerintem a legkirályabb lesz az a cross progression, mert hogy most nem akarsz videókártyát tenni, de mondjuk szívesen lecserélnéd a 1000 éves PC-t egy PS5-re, megveszed, és akkor ott hagyod abba, ahol akarod. Mármint, hogy ilyen még nincsen, de ha lenne, az nagyon király lenne. A cross progression-nel, ugye? Hogy lehet beállítani, hogy kiírja a szöveget, amit a játék mond, meg a karakterek. Ezt úgy hívják, hogy felirat, subtitle, valószínűleg filmeknél, mert találkoztál ilyennel, meg sorozatoknál. Szóval, hogy, ja, subtitle. Tehát, hogy ide jössz, audio, általában ott szokott lenni, azt subtitle, benyomod. Bizony. Ilyenek vannak itt, kérem szépen. Subtitlék. Nincs mit, Zoltán. Kérdezzetek nyugodtan. Jó! Szerintem a crossplay nem lesz valami jó PC és konzol között. Eléggé könnyű lesz PC-n. Nem tudom. Olvastál valahol olyat, hogy ilyen lesz egyébként, meg hogy így ki lehet kapcsolni. Ha valaki ilyet akar. Van injured. Du hast den Entschärfer fallen gelassen.
Valkin Maprom. One safe, one map room. Hogy hívják azt a szobát, ahol ott a térkép? One close bar. On ping. Entschärfer ist jetzt gesichert. Ich lade nach. Omping, omping. Ein Gegner verbleibt. Last one safe. You see him vault, you see him in vault. Az, vault. Don't be, don't be. Let your friend plant. 15 Sekunden. 10 Sekunden. Position. Entschärfer ist aktiviert. Beschützt ihn um jeden Preis. Steh da. Nur noch einer vom eigenen Druck. Good jump. Good job. Gegner eliminiert. Mauro ügyesen játszott. Hát ez a E-Hunter meg egy nagyon ügyes drónt helyezett el ott. Azért arról lehetett infózni. PC konzol között nem lesz, de jó, hogy ilyen te is elmondtad azt, hogy jövőre érkezik a konzolosok között, ahol ők tudnak együtt játszani. Igen, én azt elmondtam, hogy nem lesz a PC meg konzol között egyelőre, de hogyha lesz is, ha lesz is, srácok, nem kell aggódni, mert aki nem akar PC-sként konzolosokkal, vagy konzolosok, konzolosként PC-sekkel, ide jön, nézd, ide jön. Crossplay, matchmaking, azt kinyomja. Érted? Wir müssen eine Bombe aufspüren. Hogy beraktad a streamen az eye trackinget? Azért raktam be, hogy lássátok, hogy hova nézek. Szerintem ez egy nagyon menő feature. Talán lehet belőle okulni. Konzolon így is egeresek ellen játszunk, szóval kb. Mindegy, és nem tudjuk kikapcsolni. De ez azért van, mert hogy ha engednék azt a szízesek, hogy egér billentyűzettel játszanak, akkor valószínűleg kevesebb lenne az ilyen csaló. Egyébként meg ki kéne ezeket a játékosokat szűrniük, és akkor nem lenne ilyen probléma. Amíg nem szűrik ki, addig, érted? Hát ez gyakorlatilag csalás, aki egér billentyűzettel játszik, úgyhogy konzolon, az csaló, Siege-et természetesen. Mert hogy vesz egy ketyerét, bedugja a konzolba, azt abba a ketyerben bedugja az egér billentyűzetet, azt nyomja a játékot. Azt, hogyha nem szűrik ki, nyáltan. Attól nem a crossplay a szar. Van on ping. Verfallen gelassen.
One in bedroom now. On pink. Nem ott volt. Ó. Wow. Ez dura volt. Igaz, hogy brutálisan megnőtt a játékos szám az R6-ba? Hát figyelj, én ma reggel 4 percet vagy 5 percet vártam arra, hogy behívjon a játék. Amúgy meg beírott egy Steam chart, meg azt is beírott, hogy siege, azt a Siege-es játékosokat már látod is, hogy mennyire nőttek meg. Hát amúgy nem. Nem nőtt meg semmi. Látszólag. Visszanézem. Hát, hát, hogy így az helyzet, hogy nem nőtt meg. Március, tehát, hogy az előző seasonben játszottak rohadt sokan a játékkal, most annyira nem. Tehát, hogy most van 90-100 ezer közötti player, akkor meg voltak 140-150 ezeren is. Sőt, volt egy hónap, amikor 200 ezeren nyomták. Persze, itt csak a Steam-eseket, hát azért Steam Charts a neve. Hogy azt mondtam, a Steam-eseket tudjátok itt megnézni. De általában nem az van, hogy hú, akkor most nagyon beindul a PS piac, és akkor PS-esek nagyon sokan veszik, hanem szerintem azért egy átfogó képet lehet arról kapni, hogy mennyien játszanak a játékkal. Tolja, te is azzal? Mármint, hogy a csalókáján ő is csaljon? Szerintem ez nem megoldás egyébként. Hatékonyabban kéne fellépni a Ubisoftnak, hogy kiszűrjék ezeket a játékosokat, a külső kutyukat használnak, és akkor nem lenne ilyen. Hát de nem tudsz PS5-ön egérbillentyűzettel játszani, tehát hogy hivatalosan nem támogatják. Ha meg vállalod azt, hogy kibannolnak, akkor... Csinálj nyugodtan. Tehát, hogy ha konzolon egér billentyűzöl Siege-be, akkor azért jól kibannolhatnak. In bedroom. Oh. Gegner neutralisiert, eigener Trupp erfolgreich. Jesus. Nem a Ubisoft dolga kiszűrni azokat a csalókat, akik a külső ketyerét használnak a csaláshoz? Hát akkor kié? Akkor az kinek a dolga? Szávasz, Ryder!
nem tudják kiszűrni, mert annak az általakinak pont az a lényeg, hogy kontrollerként azonosítja magát a konzol felé. Persze. Na majd csak találnak rá megoldást. Tehát, hogy idővel úgyis lesz megoldás ezekre a dolgokra. A PS-nek az Xbox gyárt, oké, az, hogy kiszűrjék ezt a ketyerét. Azt mondjátok? Na, oké. Amúgy kéne pjopjózni. Jól kidédoszolt a teammétel. What? Kidédoszolt a teammétel. Értem. Ein Kämpfer des eigenen Trupps verbleibt. Mission gescheitert. Eigener Operator gefallen. Jól kidolszolt, kidédoszolt a teammated, és vissza se lehet lépni. Te is kaptam el DDoS-t. Hát nem tudom, srácok. Én nem tudom. Ti mit csináltok? Olyan, mint hogyha nektek valami más játékotok lenne, ti meccsenként 8 csalóval találkoztok, meg mit tudom, micsoda, meg DDoS-olnak titeken. Nem tudom. Nem tudom, ezt hogy csináljátok. Több ezer órán van a Siege-be, azt egy kezemben meg tudom számolni, hogy hány csalóval találkoztam. És büdös életben nem dédoszoltak még ki. Pedig, hogyha valakit, akkor engem biztos ki akarnának, mert hogy úristen, streamer, meg mit tudom én, micsoda. A DDoS a túlterheléses támadás, amikor annyira küldik az adatokat a gépednek, vagy a routerednek, vagy az internetednek, hogy így lehal miatta. What the fuck. Ki DDoS-olnak? Annyira nehéz elhinni, hogy ilyeneket mondtak srácok, de komolyan. Nem kevés csaló és DDoS-szal találkoztam már. Azt honnan tudjátok, hogy ki DDoS-oltak titeket? Nem lehet, hogy csak az internetetek szól? Ha-ha-ha-ha!
Hát ez fantasztikus, ez fantasztikus. Ezt hogy lehet komolyan? Három-négy ember hagyja el a lobbit. Srácok! Ujjjjj! Ujjjjj! Mauróra azt mondja a játék, hogy valószínűleg Smurf. A másik srácra is. Várjál, nem tudom már visszahozni. Szóval Plat 1-es volt a srác. Tehát, hogy azért az érződött. Nem is tudtad, hogy ilyen vicces, nem ilyen a csetem. Az, hogy most mi van itt, az, tehát, hogy általában nem szokott jelenni a csetem, de hogy dédoszolók, meg csalók, hát nem tudom, skacok, nem tudom. Nem tudom. Tehát, hogy... Erre azt tudom mondani, hogy az ember inkább másban, vagy személyekben, vagy dolgokban keresi a hibát, mint sem magába. De hogy így, tehát hogy az, hogy amilyen képet levestetek a játékról, hogy tele van csalóval, meg dédoszolnak, meg mit tudom én micsoda, ez olyan, mint hogy azt tartjátok magatokról, hogy úristen, megfigyel minket a NASA, és pont a mi, tehát pont az én dolgaimra kíváncsi. Minden nap megfigyelnek, és tudni akarják, hogy mit csinálok. Tehát, hogy ez már így egy kicsit beteges, vagy én nem tudom. Volt ültetés egyébként, igen. Tehát, hogy bakker. Tehát, hogy szórakozzatok egy játékba. Ha valamit nem élveztek, mert szerintetek szar, akkor mindegy, hogy a E-Hunter azt mondja, hogy szerinte nem szar. Érted? Ne játssz egy olyan játékkal, amit nem élvezel. Csalnak benne, mit tudom én, mit csinálnak vele. Felejtsd el. Tanulópénz. Rájöttél, hogy ez nem neked való. Töröld le, keres új játékot, és kapcsolod ki, szórakozz. Természetesen ez az állítás nem igaz, hogyha e-sportoló vagy, mert akkor nyilván nem a szórakozásod része. Az csak egy kis része. Tű. Tehát azt egyébként aláírom, hogy vannak játékosok, akik külső ketyerét használnak ahhoz, hogy pontosabb legyen a célzásuk, meg hogy tudjanak dolgokat, amiket egyébként nem kellene. Ezt tudok róla, hogy van ilyen. Jól van, csalt a csapattársam, reportoljad, visszakapod az MMR-edet, én meg elbukom. Jelentsed nyugodtan, hogyha szerinted csaló, jelentsed, aztán majd intézkednek. Tehát, hogy érted? Újra akartam amúgy indítani a játékomat egy pillanat, mert hogy kikapcsoltam egy csomó dolgot. DLSS-t, meg reflexet, meg ilyeneket, és remélem, hogy most már jó lesz.
Fortnite-ba is ki lehet kapcsolni a crossplay-t, egyébként meg tud együtt játszani bárki, ha jól tudom. Szia, Duma Manu! Most igen, most kapcsolom be a Dinoszt. Amúgy én is értem, hogy van, kb. 800 óra alatt egyszer fagytam ki, és kb. 2-3 egér plusz billes játékos lehetett, de tényleg itt páran a cseten úgy festik le, mint hogyha minden meccsben lenne valami, ami nem helyén való. Erre azt tudom mondani, hogy alapvetően akinek problémája van, az hangos, nincsenek olyan sokan, de hogy így most én azt hiszem észre, hogy különösen sokan vannak olyan játékosok, akiknek csak a problémája van ezzel a játékkal. Srácok, hogyha ennyire nem tetszik a játék, mondom, uninstall, azt nyomjatok valami mást. Tehát, hogy értitek. Ha folyamatosan csak a probléma van vele, akkor hogy tudtak kikapcsolódni, hogy tudtak szórakozni? Tehát, hogy így, wow. Atesz! Hello, hello! Ja, szóval én továbbra is támogatom azt, hogy legyen crossplay, mert szerintem ez egy tök jó dolog. Tehát az egy tök jó dolog, hogy tudj együtt játszani a haveraiddal. Mármint a kezdeményezés maga az egy tök jó dolog. Az már ettől független, hogy nem tudsz együtt játszani a haveroddal rendet, mert hogy behozták ezt a 700 MMR-es baromságot. Ja, szóval... Szerintem ez egy hatalmas pozitívum, hogy együtt tudtok játszani, és nem szabgáltat egy olyan dolog, hogy miről játszol. Élvezni tudod a haveroddal a játékot, akivel esetleg eddig még nem tudtad. És egyébként úgy jött be a játékba a crossplay, hogy kikapcsolható, tehát akinek ez problémás, az kikapcsolja, az csá. Hát arról meg ne is beszéljünk, hogy ezáltal, hogy behozzák a crossplay-t, nem szenved egyébként a Siege játékos hiányba, de ha behozzák, és van aki ezt bekapcsolja, nem kell annyit várnia, hogy találjon egy meccset. Tehát láttátok itt az előbb is, nem vagyok én valami magas MMR-en, hogy ne találjon nekem meccset a játék, de 4 percet vártam, 4 percet. Az brutálisan sok. Az brutálisan sok szerintem. Arról egyébként ne is beszéljünk, hogy a játéknak van olyan hibája is, hogyha meghalsz, akkor gyakorlatilag a legtöbb ember úgy gondolja, most így kazuális szinten, hogy meghaltam, itt az ideje pergetni egy kis TikTokot. Vagy Instafeedet. Szevasz, Doki! Sokszor mert... Ja. Szerintem áreng, de más lenne így, bár én nem tudom, lehet én gondolom rosszul. Az a helyzet, hogy én nagyon fura ember vagyok, de az áreng, de teljesen értelmetlennek tartom. Mármint, hogy így, most gondolj bele. Elkezdesz elrendezni, és valaki kilép róla, mert hogy nincs semmi tétje.
már is ott egy 4v5-ös szituáció. Mentálisan a kilépett csapat már egy kicsit ingerült, megtört. Szóval, hogy érted. És nincs tétje, valakinek meg van tétje, mert hogy szeretne gyakorolni. Azt amúgy, ha kilép, akkor meg azt hiszem az árengdér is már jár eltiltás, de lehet, hogy rosszul tudom. Tessék, ideidoszoltak, annyit beszéltünk róla.